Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az ikerlángoknál. Itt kiderül majd mindjárt, hogy milyen stádiumban vannak ezek az ikerláng személyek. Mint tudjátok, az én nézetem szerint ikerláng csak egy férfi és csak egy nő, és itt most ő a férfi és ő a nő, de az lehetséges, hogy például ami ki fog jönni a férfira, az éppen a te kapcsolatodban a nőre érvényes, és ami a nőre jön ki, az a férfira érvényes, tehát felcserélődhetnek az energiák, illetve te ezt eldöntöd, hogy most te melyik vagy a kettő közül, és akkor kérdezzük is azt, hogy mi a jellemző erre az ikerláng kapcsolódásra, hol tartanak, tehát egyáltalán mi jellemző az ő kapcsolatukra jelenleg, mit lehet tudni erről, ezt szeretnénk megtudni, ezt kérdezzük meg. Remélhetőleg most így jobban látjátok, mindazt, hogy hogyan választom a lapokat, mindazt, hogy mind a lapokat magát. És úgy tűnik, hogy ennél az ikerláng párnál jelenleg a gondolat átalakulóban van. De mély átalakuláson megy keresztül az ő gondolkodásmódjuk, és valószínűleg ezt külön létben élik meg, legalábbis nem együtt élnek, úgy gondolom, mert itt a középen az özvegy férfi van, aki a magányosságot, a befelé fordulást jelenti, de persze lehet úgy is befelé fordulni, hogyha egymás mellett élünk, de ikerlángoknál nem jellemző, hogyha ők már együtt vannak, akkor magukban élnek. Sokkal inkább az ő esetükben ugye nagyon jól működik a kommunikáció is, és ezért gondolom, hogy nem igazán együtt élnek, hanem külön, és úgy élik meg ezt a mély magukba fordulást. Úgy is mondhatnám, hogy ezt az önismereti úton elindultak legalábbis, és elérkeztek egy olyan szakaszhoz, amikor az ő gondolataik kezdenek átalakulni. Nagyon azt érzékelik, hogy a szeretet érzése az kezd elveszni, vagy már el is veszett. Lehetséges, hogy ez is a gondolatuknak az eredménye, de akkor megkérdezzük itt, hogy mit tudhatunk meg itt a halál lapjával kapcsolatosan. Mi az, ami változik itt a halállal? Egyes esetekben változik a sorshoz, illetve az anyagiakhoz való viszonyuk a gondolatokban. És ez nagyon fontos szakasza az ikerláng útnak, amikor elkezd átalakulni, elkezdi elveszíteni a jelentőségét az anyagi világunknak a szerzése, a birtoklás iránti vágya, és itt ez olyan szintre képes elmenni, például ez a dolgok megszerzésére vonatkozó vágy, hogy nincs igényük arra, hogy különleges vagy boltban megvásárolható, éttermekben megvehető finomságokat vegyenek, vagy azt egyenek, hanem sokkal inkább például az ilyen szellemi útra tévedt emberek, azok már a nagyon egyszerű, szinte már puritán étkezésnek a híveivé tudnak válni, és jelentheti itt például egyes esetekben ezt is, hogy egy-egy fél
már ezt a nagyon egyszerű étkezési formára kezd áttérni. Gondolok itt arra, hogy minimálisra csökken a hús iránti igényük, de erőnyben részesítik a zöldségeket, és ezt nem azért teszik, mert ez divat, hanem egyszerűen azért, mert ezt kívánják. És itt én nekem így a gondolatok és az anyagi világ átalakulása és a mélyebb ismeretek felé fordulás ezt is jelenti, és tapasztalataim szerint ez nagyon gyakran előfordul, és teljesen természetesen ez is része az ikerlángútnak, amikor ilyen átalakuláson mennek keresztül a felek. És akkor kérnék szépen az özvegy férfira, hogy mi ez a magába fordulás itt ennek a személynek, illetve melyikre vagy kire vonatkozik, erre is kérnék, mert vonatkozhat ez úgy általában véve a férfi jelölőre is, és vonatkozhat a nőre is, vagy mindkettejükre. És itt a kommunikáció tekintetében látom, vagy érzékelem azt, hogy például az lehetséges, hogy az ő találkozásuk a kommunikációjukban jelentős változást indított el, ami kedvező irányú változás volt, vagy pedig lehetséges, hogy az, hogy ők találkoztak és beszélgettek, az bennük egy teljesen új ajtót nyitott ki, tehát hogy a dolgok szemlélésében egyik a másiknak olyanokat mondott, ami másképp, más szemszögből való ránézést eredményezett, és ennek a következménye lehet a magukba fordulás. És akkor itt most a veszteségre is kérnék, hogy miért érzik ilyen veszteségesnek ezt az érzéseiket, miért érzik azt, hogy a szerelem az elmúlt vagy múló félben van, miért érzékelik ezt. Nagy reményeket fűzhettek ehhez a kapcsolathoz, és azzal, hogy most nincsenek együtt, és most így mind a ketten így befelé fordulnak, így az önismeretük felé fordulnak, ezért a gondolkodásmódunkból adódóan gondolhatják azt, hogy ha magammal foglalkozom, akkor vele nem foglalkozom. Tehát ilyen típusú a gondolkodásunk, ez a dualisztikus gondolkodás, ez a világunknak a része, hogyha én magammal foglalkozom, akkor nem mással foglalkozom, pedig ugye sokszor ez nem is igaz, ezt magunkról is tudhatjuk, hogy attól, hogy én most magammal foglalkozom, még mással is képes vagyok, de itt, hogyha ez jönne, hogy nagy reményt fűzött hozzá mind a két fél ehhez a kapcsolathoz, és hogy most nincs kapcsolat, ezért úgy érzik, hogy elveszett ez a szerelem, hogy ennek az érzésnek a veszteségét élik meg. De mondom, ez csak pusztán gondolati elme programozásnak a következménye, és nem biztos, hogy valós, sőt, sok esetben nem is valós, hanem ez is például az utazásnak egy részem, hogy majd valamikor rá kell döbbenniük erre is, hogy ezt a fajta gondolkodást, ezt le kell cserélni arra, hogy ugyanúgy, ahogy például az ember szereti a párját, szereti a gyerekét, meg szereti a szüleit, meg szereti a barátait, ez mindegyik egyfajta szeretet, és nem szűnik, meg nem fogy ki a kút, amiből a szeretetet tápláljuk, és más területeken viszont nem vagyunk ennyire
tudatosak, vagy hogy ezt tudnánk, hogy szerethetünk mi sokat. És itt ezt érzem, hogy itt azt hiszik, hogy kifogy az a szeretet kút, amit a másik iránt érez. És itt még nem jutottak el erre, hogy az nem fogy ki, hanem párhuzamosan lehet a kettő együtt, attól függetlenül, hogy nincsenek fizikailag együtt. No, de akkor lássuk, hogy ők mit gondolnak egymásról. És akkor úgy kérném szépen, hogy 3 kérek a férfi részéről, és 3 a nő részéről. Így talán most már jobban elférünk, és akkor 3 kérek a férfi részéről, hogy mit gondol a párjáról, az ikerláng párjáról, milyen gondolatai vannak. 3 kérlek, hogy mit gondol ő az ikerláng párjáról. Mit gondol az ikerláng párjáról a férfi, és mit gondol a nő az ő férfi párjáról. Itt is 3 kérek. Jól látszik, rendben. Akkor azt látjuk, hogy a férfi úgy gondolja, hogy ez egy nagyon kitartó és hűséges kapcsolat, vagy legalábbis a nő az lehet, illetve lehetséges, hogy azt gondolja, inkább lehet az ő részéről ez a gondolat, és hogy az ő saját gondolata, hogy mivel nincs kommunikáció, ezért nem lesz hűséges a párja hozzá. Tehát az egyik esetben, ha magára gondol a másikkal kapcsolatosan, akkor azt gondolhatja, hogy ő kitartana, mert ő szeretne vele beszélni, a másik esetben viszont azt gondolja, hogy a nő viszont nem fog kitartani mellette, és itt ezt a kis hitűséget érzékelem, itt a kevés pénzlapjával, de akkor rákérdezünk, hogy mit is jelent ez a kevés pénz, itt a férfi hűségével kapcsolatosan. A kevés pénzre kérnék. És a levélre is kérek. Mivel kevés a találkozás, illetve most nincs is találkozás, annak az újraéledése, az újra kezdése vel kapcsolatosan vannak benne kételyek, kis hitűség, mint ahogy az előbb mondtam, viszont ha megtörténne, az nagyon-nagyon boldoggá tenné ezt a férfit, és nagyon örülne, ugyanúgy ajándék lenne számára, mint ahogy azt korábban megtapasztalta. És neki jön ki ez a nagyon fontos dolog, hogy beszéljenek, és mély lelki beszélgetéseket szeretne megvalósítani. Tehát, hogy erre mondják azt, hogy az intimitás, amikor megosztaná a lelke legmélyebb gondolatait is, azokat, amelyiket igazából senki mással nem osztott még meg eddig. Itt a lelkésszel ezt egy nagyon-nagyon mélynek, és a 2 kommunikációs lapnak a lap közé beékelődve ez a lelkész lapjával ezt a elképesztően mély beszélgetést jelenti a számomra. Tehát amikor a férfi a nőre gondol, akkor ezt gondolja, hogy vele ilyet lehet tenni, és nagyon vágyna is rá. És a nő részéről pedig kijött az, hogy a nő tisztában van azzal, hogy valamilyen
magasabb rendű kapcsolódás van közöttük, és akkor ezt a magasabb rendűt, ezt ne mint egy minősítést értsétek, tehát nincs olyan, hogy alacsonyabb rendű kapcsolódás, vagy magasabb rendű, hanem sokkal inkább, hogy egy másik dimenzióban létrejött kapcsolat, inkább így értem ezt a magasabb rendűt, hogy ez nem csak simán itt a Földön két ember találkozását megvalósító kapcsolódás, hanem talán inkább erre érzek utalást, amit itt az előbb mondtam, hogy ők olyan nagyon mélyen tudnak kapcsolódni lélekszinten a beszélgetéseikben, és valahogy nekem ezt fejezi ki most itt az állandóság lapja, amit viszont a nő vágyik, az az, hogy a jelenleg, ami köztük van, távolság, az talán szűnjön már meg, és mennyire összhangban van a férfi kívánságával, aki bár nem sok esélyt lát rá, hogy újra találkozzanak, de a kommunikációt azt nagyon vágyná, tehát hasonlóak a vágyaik és kívánságaik, de akkor megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg itt még a vágyról, mi az, amire a nő még itt vágyik, ezen túl, ami látszik. Ezen túl, ami látszik. Hát még arra vágyik, hogy reméli, hogy még szereti a férfi. Tehát, hogy reméli, hogy megvan még közöttük ez a szerelem, ami volt korábban, és akkor a katonatisztre kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg pluszban. Ugye a távolságra kérdeztünk rá, a köztük lévő távolság megszűnésére, ami úgy érzékel a női ikerlángtag, hogy így a hiányérzetet okoz számára a mindennapok megélésében, olyan, minthogyha kiüresedtek volna így a hétköznapi élete, meg a dolgai, azáltal, hogy nincs közöttük most kapcsolat, és erre gondol, amikor a férfi így eszébe jut, hogy a férfi nélkül ilyen, hát tulajdonképpen értelmetlenné váltak a napok. Innen ilyen robotüzemmóddá vált. Megnézzük azt, hogy ők hogyan éreznek egymás iránt, milyen érzéseik vannak egymás iránt itt a férfinak és a nőnek, ugyanúgy, mint az előbb. 3 lapot kérek az érzéseikre vonatkozóan, tehát 3 kérek arra, hogy a férfi hogyan érez a nő iránt, hogyan érez a férfi a nő iránt. Hogyan érez a férfi a nő iránt? És hogyan érez a nő a férfi iránt? Ahogy kirágtam a hűséget, ugye rögtön eszembe jutott, hogy az előbb a gondolatánál is ez jött. És ott ugyanígy ezt mondtam, hogy a férfiban ugye a kettősséget éreztem, azt, hogy ő hűségesen kitart emellett a kapcsolat mellett, és attól félt, az volt a gondolataiban, hogy a nő viszont nem. És itt az érzéseiben ez egyértelműen kijön, hogy reménykedik abban, hogy kitartóan reménykedik abban, hogy újra találkoznak, hogy újra lesz közöttük kapcsolat, és ez a legmélyebb az érzései között, és akkor kérnék szépen itt a hűségre kérek.
Nagyon fontos ennek a férfinak a kommunikáció. Már megint ez jött ki, hogy kitartóan azon gondolkodik, hogy hogyan tudnának ők beszélni, hogyan tudnának ők újra kommunikálni, nem csak találkozás szintjén, hanem egyáltalán a beszélgetés. És a találkozásra is kérnék szépen. Nagyon bizonytalan. Nagyon bizonytalan az, hogy ez a találkozást ő valójában akarja-e vagy sem. Nem is, tehát nem az bizonytalan benne, hogy nem akarja ezt a találkozást, hanem hogy létrejön-e. Vagy szóval ilyen kettős érzés van, hogy nagyon szeretné, hogy újra legyenek, ugyanakkor pedig nagyon fél tőle, hogy és a kis hitűséget érzem. Tehát, hogy mi lesz akkor, ha megint nem jön össze. És ha látja ez a férfi most ezt, akkor ehhez azt tudom mondani, hogy ez csak tőled függ, hogy a következő együtt töltött időszak alatt hogyan viszonyultok, vagy viszonyulsz hozzá a másikhoz, képes vagy-e felfogni azt, hogy ez milyen kapcsolat, és teljesen természetes része egyik ellángútnak az újrakapcsolódás és utána a szétválás. És ha ezt így elfogadjuk, akkor innentől kezdve már nincsen ebben semmi rendkívüli. Ez hozzátartozik ahhoz, hogy elfogadjuk az életet olyannak, amilyen. Megkérdezem azt azért még, hogy mi az, ami akadály itt, amit akadálynak érez, amiért olyan sokat gondolkodik, de nem lép semmit. Mi az, amit akadálynak érez ő itt, ez a férfi? Miért érzi ő itt akadálynak? Vagy mi az a sok gondolkodás? Erre kérnék szépen itt még. Lehetséges, hogy korábban volt egy olyan, tehát amikor ők együtt voltak, lehetséges, hogy a férfi hazudott, vagy a férfinek voltak olyan függőségei, vagy vannak még esetleg, amelyek, ami miatt esetleg a kapcsolat az megszakadt, vagy a különválást választották, és ez jelenleg is még akadályt képez ebben a gondolataiban is már, és akkor a bizonytalanságot itt ez nagyon is okozhatja benne ezt is. Jó, a nő részéről meg azt látjuk, hogy nagyon nagy átalakulás és változás történt benne, ami sok mindent az érzéseiben, ami sok mindent megváltoztatott. A korábbi kifosztottság érzése átalakult valami egészen mássá, de akkor itt most kérnék szépen a halálra, hogy mit jelenthet itt a halál, mivé alakult itt át, micsoda. Igen, az előbb már utaltam valahol rá, hogy olyan kommunikáció volt közöttük, ami új gondolatokat ébresztett benne. És itt a kifosztottság érzése, illetve hogy milyen vagyok, hogy hogyan élem meg az életet, ennek a kommunikációnak az áttörése, vagy az átgondolása folytán megváltoztatta ennek a nőnek a szemléletét, a saját életéhez, a saját gondolatvilágához való
szemléletét, és akkor a tolvajra kérdezek rá. Például a környezetével kapcsolatosan is okozhatott benne ilyen változást. Az, hogy mi az előbb már a puritán hozzáállásról beszéltem, és most itt megint ez jön, hogy itt a szerencsétlenség és a ház a tolvaj alatt azt is jelentheti, hogy jelentőségét vesztette már az, hogy a lehető legújabb dolgokkal vegye körül magát. És ez nagy átalakulást okozott benne. És nem tudom, hogy a hány emberrel fog ez így rezonálni, de ez mindenképpen azt jelenti, hogy például az, hogy ilyen módon képes valaki lemondani az anyagi világnak a különleges dolgairól, az már ez egyértelműen azt jelenti, hogy ő egy szellemi fejlődési útra, vagy átalakulási útra jutott, illetve azon indult el. És itt az ikerlánkpár női tagjánál ezt nagyon érzékelem. A férfinél még azt látom, hogy neki nagyon fontos a beszéd, az, hogy találkozzanak. Valamit érzékelő is, de még nem tudja ennyire határozottan szerintem, vagy úgy érzem, hogy mint a nő, aki ezt már látja, hogy ő benne milyen nagy változásokat indukált, és hogy milyen nagy változást eredményezett ezek a beszélgetések, és ezek a dolgok, amik a férfi által az életébe jöttek. Jó, és akkor megnézzük, hogy fognak-e ők találkozni. Erre megint csak azt tudom mondani, hogy azért is merem ezeket így mondani, mert a jelenlegi energiák ezt nagyon, hát most már egy ideje, ezt a fajta átalakulást, ezt nagyon támogatják. Gyakran előfordul olyan, hogy szinte egyik napról a másikra jönnek ezek a megértő pillanatok, amikor ráérez, vagy megérti azt, hogy amit előtte évekig, akár évtizedekig nem értett, az most egyszerűen csak úgy a helyére kerül, és bekattan. Tehát olyan, mint hogyha puzzle-t raksz ki, és akkor van a kezedben egy kocka, és azt már nem találod már a helyét már nagyon régóta, és egyszer csak pak, meglátod, hogy ja, hogy ez odavaló. És akkor ez pont így tud működni egy ilyen szellemi úton, amikor az embernek egybeállnak a gondolatok. És akkor most az a kérdés, és akkor 5 lapot kérek, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk, ennek az ikerlánk párnak a kapcsolata a következő 1-2 hétben, erről mit tudhatunk meg, hogyan alakul ez a kapcsolat ennek az ikerlánk párnak, akik itt vannak, az ő kapcsolata hogyan alakul. Ezt ide félreteszem, mert majd esetleg magyarázatnak jó lehet. Esély van arra, hogy beszéljenek, mert mint mondtam, a kommunikáció itt nagyon fontos. Középen az állandósággal az is lehetséges, hogy lehetőséget kapnak a sorstól arra, hogy beszéljenek, hogy találkozzanak, vagy legalábbis, hogy beszéljenek, mert hogy az is lehetséges, hogy tovább kell lendíteni ezt a folyamatot, és a beszélgetés a folyamat tovább lendítésére az egyik alkalmas eszköz, és ezt támogatja például itt ez az energia, és
És ezzel, és akkor ugye most megnéztem, hogy mi volt az, ami kiesett, és ez például az, hogy életben tartsa bennük az érzéseket. Erre is lehetséges. Ez a beszélgetés, hogy ezért is támogatja a sors. Úgyhogy néhányatok esetén, néhány nézőnél lehetséges az ikerlángotokkal való kommunikáció, azért, hogy az érzelmek ne hűljenek ki teljesen, azért, hogy a fejlődéseteket tovább segítsék, tovább léptessenek benneteket, és ez a beszélgetés, ez különleges élmény lesz, az biztos. Ez ilyen adomány, ajándékadományszerű érzést fog benneteket, vagy bennetek okozni. Mindenképpen nagyon jó lesz, azt gondolom. És olyan, mint hogyha arról beszélnének, hogy ezt mind lehet, hogy előtte érezni is fogjátok, hogy ez bekövetkezik, mert nem feltétlenül olyan váratlan lesz, mint ahogy általában ez a váratlan örömlap jelenti. Lehetséges, hogy ti ezt megálmodjátok, vagy lesz valamilyen előjele annak, hogy beszéltek. És akkor itt kommunikációra, tehát az üzenetre kérnék valamilyen kiegészítést, hogy megtudjuk-e, hogy hogyan, mikor, hogyan történik ez meg. Nem fogjuk megtudni, ezt mondják nekem itten most, hogy ha megtörténik, az, mint amit az előbb mondtam, hogy az egy nagyon kellemes, nagyon örömteli dolog lesz, de hogy hogyan és mikor, valószínűleg azért, mert hogy mindenkinek másképp történik. Lehet, hogy valaki csak úgy összefut, a másikaknál telefonhívás lesz, vagy egy kávéra, direkt beszélgetésre meghívó, akár a házi buliban össze lehet futni, tehát nagyon sokféle variáció lehet, és az örvendezés ezt mind jelentheti. Például ezért ezt látom belőle. Én úgy ezt nem is firtatnám tovább, tehát én csak azt kívánom, hogy nagyon-nagyon sok esetben, tehát sok nézőnél valósuljon meg ez, hogy beszéltek, hogy találkoztok, hogy tudtok kommunikálni, hogy ez így megvalósuljon, amit így látok, mert ez egy nagyon-nagyon szuper jó érzés lesz a számotokra. Ha egyénileg kérnétek segítséget, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, vagy bármilyen más ilyen témában, vagy ennek a részletezésében, a kapcsolat kibontásában is nagyon szívesen segítek nektek. Köszönöm, hogyha itt voltatok és megnézitek. Köszönöm, hogyha megírjátok, hogy most összejön-e, vagy összejött-e ez a találkozás, beszélgetés, ha igen, az milyen volt, milyen érzés volt. Azt is köszönöm, ha megírjátok, hogy tetszik az új beállítás. Így most már próbálgatom, hát ha ez így hosszú távon működik, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!